5 fontos publikáció, ami bizonyítja, hogy igenis lehetséges globális érdekhálózatok tagjai által kormányozni a világot. Anthony Sutton Stanford egyetemi professzor ebben az elemzésében dokumentumokkal bizonyította, hogy a 20. század során a Nyugat és a Szovjetunió folyamatos technológiai transferekkel bizniszelt, beleértve a II. Világháború és a hidegháború alatti időszakot is. Na, erről biztos nem tanultál a töri órán. David Rothkopf többek között a Clinton kormányzat egykori államtitkár helyettese és Henry Kissinger benfentese ebben a könyvben bemutatott kiterjedt kutatásuk arra világít rá, hogy valamivel több mint 6000 ember érdekhálózatokba burkolózva a világ legfontosabb hatalmi forrásait reprezentálja. Thomas Piketty gigantikus közgazdasági tanulmánya a globális vagyon egyre kevesebb kézbe történő koncentrálódásának folyamatáról világít rá. Naomi Prince Wall Street-i benfentesként könyvében rengeteg részletet oszt meg a világgazdaságot irányító elit játékosokról és tevékenységükről. Ebben a tudományos tanulmányban pedig tudósok egy komplex hálózatelemzést végeztek, és arra a következtetésre jutottak, hogy a világgazdaságot egy maroknyi, nagyhatalmú transznacionális vállalat uralja.